Manku-sziget, kelet-kínai tenger. Tábor jelentkezik, Jake, vétel. Itt a tábor, vétel. Harry befogott még egy mangrove viperát. Gonosz kis bestia. Ez jó hír. Hozzátok be, de csak óvatosan, rendben? Ne vigyem inkább vacsizni. És te leszel a vacsi. Luke Perry, Nagyon Luke Szádám. indulunk haza. Vége. Vége. Krista Ellen, És Sallai srácok, Nóra. mi van? Kiszednétek végre? Figyelj! Egy baromi nagy csörgő Tom kígyó Berenger, tekerek a szigeten, Sörös és nem Sándor. szeretnék belefutni. És ti sem? Oké, mozgás. Mi? Hogy ez a... Sikerrel jártunk, őrnagy. Az öntől kapott kígyó párosodott az őshonos viperával. Megkaptam az eredményeket, doktor. Igaza volt. Azok a kromoszómák valóban mutálódtak. A sejtjeik radioaktív izotópokkal telítődtek, és nem értem, hogy a kicsik miért maradtak életben. Nem csak életben vannak, őrnagy, de megháromszorozták a méretüket néhány hét alatt. És egyre agresszívebbek. Ilyet még nem láttam, uram. Ha tovább nőnek, az komoly gondot jelenthet. Ön szerint van köze a mutációnak a vulkanikus kőzetek természetes sugárzásához? Lehetséges. De belenéztem néhány titkosított aktába. A kínaiak a környékbeli vizekben teszteltek bombákat a... 60-as években. Nem bizonyítottuk, hogy atomot használtak, de gyanítom, hogy ez történt. Hogy van az anya? Még szabadon van. És csak a jóisten tudja, mekkorára nőtt. Kígyók a mélyben. 24 órával később. Louis Mandylor, Dózsa Zoltán. Anthony Tyler Quinn, Kárpáti Levente. John L. Curtis, Gáspár András. David Andriol, Koncz István. Robert Catrini, Rosta Sándor. Zene, Stu Goldberg. Csendes-óceáni katonai főhadiszállás, Pearl Harbor. Üdvözlöm, uram, a kártyáját. Igen? James O'Neill parancsnok jelentkezik, uram. Pihenj. Ülj le, Jim. Olvastam a bírósági meghallgatás anyagát. Tudtad, hogy a nyugdíjazásodat fontolgatják? Magam javasoltam, uram. 20 év, az hosszú idő. Tisztában vagy vele, hogy Müller admirális Fényképezte büntetésből Theo le akar Angel. szereltetni? És a hadbíróság így dönt, ha ő azt akarja. Tudom, uram. Jó ideje ismerlek, Jim. Remek tiszt vagy. Mi történt valójában? Uram, a tenger alatt járó akkor készült el. Próbaúton voltunk. És Müller admirális a megengedett értékeken túl akarta hajtani. Veszélyeztette az embereit. Írta Én pedig Mark Sanderson. nem kockáztattam az életüket csak azért, hogy ő felvághasson a Rendezte Pentagonban. Fred Olen Ray. Az új játékával. Sérelem érte őt. Akár csak a parancsnoki láncot. Márpedig azt tart össze. Anélkül elsüllyedünk. Igen, uram. Nincs mentségem, uram. Én nem megleckéztetni hívtalak ide, Jim. Azt hiszem, találtam számodra kiutat. Volna itt egy küldetés, ami éppen neked való. Egy küldetés, uram?
Egyik tengeralattjárónkat, a Santa Mirát leszereltük és eladtuk Tajvannak. Már vagy 10 éve csak kutatásra és tengerészeti múzeumnak használtuk. De egy washingtoni tökfej szerint túl drága a fenntartása, úgyhogy el kellene vinni Taipeiba a jövő héten. És én lennék a kézbesítő. Rávettem a hadbíróságot, hogy ejtsék a vádakat, és adjanak neked teljes nyugdíjat minden juttatással, ha elvállalod. Mikor hajózok ki, uram? Estére már Okinawában leszel. Tudom, hogy hirtelen jött. Minimális legénységet kapsz. Legtöbbjük frissen végzett az akadémián. A másodtiszted Houston Davis főhadnagy lesz. Ő is zöldfülű még, de a Perzsa-öblöt már megjárta. Nem volt más babysitterük? Szívességet próbálok tenni, Jim. Hiszem, hogy csak így kerülhetsz ki ebből az egészből. Ha lehetséges, uram, Eddie Budrót szeretném első tisztnek. Igen. Sejtettem előre. Már megkapta az új parancsait. 3 napja érkezett meg San Diego-ból. Nagyon köszönöm, uram. Jim, nem akarom, hogy 20 év szolgálat rosszul végződjön. Minden rendben lesz. Ez sétahajózás. Sok szerencsét. Jó utat. Köszönöm, uram. Mi történt, Jake? Szörnyű volt. A kígyó kiszabadult és megmarta a vadászt. Nem engedte el, és aztán védezni kezdett. Mindenhol. Rám is fröccsent. És hol van, akit megmart? Nem tudom. Nem tudod? De adtál neki ellenmérget, ugye? Nem. Mind a ketten beszaladtak a dzsungelbe. Én meg nem követtem őket, mert ott a kígyó. Szóval van odakint egy haldokló emberünk, de nem tudjuk hol. Mondtam, hogy legyél óvatos, Jake. Én óvatos voltam, ő nem volt az. Nem én vagyok a szakértő, Andrea. Egyetértünk, igaz? Ezek az izék kiborítanak. Rendben, most menj és keresd meg. Mi? Egyenesen a falu felé futott. Ha életben van, visszahozzák, de az tuti, hogy én nem megyek utána. Hadd kérdezzek valamit, Jake. Miért nem maradtál a kutatásnál? Miért? Igen, miért? Talán azért, mert a hadsereg beeltetett azzal, hogy paradicsomi tájakat láthatok. Jobban hangzott, mint ott ragadni egy új mexikói laborban. Úgy tűnik, hogy Pufinak és Áfonyának nagyobb ketrec kell. A nevük Muffin és Szamóca. Neked is feltűnt, hogy 5-ször akkorák, mint egy hete. Ezt erős túlzásnak érzem. Mondott te? Jake, azt akarom, hogy vidd hátra az ellenmérgeket a tiéddel együtt. Tudom a dolgom. Összetörtem őket. Sajnálom, teljesen kikészültem. Sajnálom. Teljesen kiborítanak ezek a dögök. Akkor már ketten vagyunk. Amerikai hadikikötő, Okinawa. Jó reggelt, uram! Közlegény? Uram! Jó reggelt! Első tiszt? Jó reggelt! Oké, Lozano, hogy állunk? Merülésre kész, uram! Rendben, még fél óra. Oké. Kapitány a fedélzetem! Pihenj, uraim! Jó reggelt! Jó reggelt, kapitány! Átveszem a hidat. A híd a kapitányé. Houston Davis főhadnagy, uram. Mr. Davis. Létszám teljes, Nagyon jó, Mr. Davis. Merülésre felkészülni. Merülünk, kapitány. Itt a másodtiszt. Merülésre felkészülni. Másodtiszt. Vigyen ki a csatornából. Uram? Csak mintha kiállna otthon a garázsból. Ha jól csinálja, el is viheti egy körre. Köszönöm, kapitány. Mindent megteszek. Hallották a kapitányt, merüljünk!
Szép munka, Mr. Davis. Átveszem. Köszönöm, kapitány. Értettem. Elértük a merülési pontot. Első tiszt, vigyen le minket. Merülést megkezdtük, kapitány. Merülés, merülés, merülés. Figyelem, célmélység 50 méter. Merülés 50 méterre. Jelenlegi mélység 15 méter. Fedélzet víz alatt. Ballasztartályt nyitni. Ballasztartályt nyitni. Mélység 20 méter. Periszkop víz alatt. Nagyon jó. Irány 1-1-0. Irány 1-1-0, kapitány. Jelenlegi mélység 30 méter. Mostantól sima utunk lesz, uraim. Rám már nincs itt szükség. Előtörnek az emlékek, igaz, kapitány? Igen, így igaz. Próbáltam igazi torpedókat szerezni. De a haverom nem tudott segíteni. Leszerelt hajón nem lehet éles töltet. Ezek besültek? Persze. 3 hónapja még múzeum volt. Ezért helyeztek minket, kövületeket ide. Uram, szeretném, ha tudná, hogy hallottam a helyzetéről. Az ön helyében én is ugyanúgy döntöttem volna. Ez volt az első alkalom, hogy megtagadtam a közvetlen parancsot. Úgy éreztem, tévednek. Ők máshogy gondolták. Ahogy mondtam, én rám itt már nincs szükség. A műholdas felderítés és a hírszerzés adatai szerint Kína komoly erőket küld ki a kelet-kínai tengerre. Ez a legnagyobb tengeri hadművelet az elmúlt évtizedben. Kommandos egységeket tettek partra a Manku-szigeten itt. 2 kutatónk állomásozik ott jelenleg. Draker nagy, mit keres a hadsereg 2 tudósa a Manku-szigeten? Az őshonos kígyó populációt tanulmányozzák a biofegyver kísérleteinkhez a szigeten, miniszter úr. A toxikus kígyóméreg lehet a kulcs egy olyan vakcinához, ami megvédheti csapatainkat. Számtalan ideggázzal, például a szaringázzal szemben. Nem tudom eléggé hangsúlyozni, milyen fontos ez a terrorizmus elleni harcban. Képzeljék el, ha a kutatás kínai kézbe kerül. Uraim, létfontosságú az adatok védelme. Roger százados. Úgy tűnik, mentőakciót kell indítanunk. Igen, uram. De még van időnk. A hírszerzők jelentése szerint a kínai hadműveletek még 3 napig nem kezdődnek. Van hajónk a körzetben? Esetleg egy anyahajó? Helikopterrel? Sajnos nincs, uram. A legközelebbi hajónk is 5 napnyira jár, és a helikoptereknek is messze van. Van bármi ötlete, százados? Hogyne, miniszter úr. Van. Egy tengeralattjáró, a Santa Mira. A Santa Mirát leszereltük és eladtuk Tajvánnak. Így van, uram, de ha azonnal irányt vált, 1 nap alatt a szigetre érhet. Felveheti a tudósokat 2 nappal a hadmozdulatok előtt. És ez sikerülhet? Nincs más lehetőségünk, uram. Ez az egyetlen esélyünk. Százados, küldjön kódolt üzenetet a Santa Mirára. Az új parancs a tudósok azonnali evakuálása. Igenis, uram. A tengeralattjáró kapjon meg mindent, ami kell. Igen, uram. Igen, uram. Tájékoztatom az elnököt. Helyes. Uraim, figyelmet kérek. Parancsot kaptunk a Pentagontól. Úgy látszik, igazi küldetést kapunk.
2 tudóst kell evakuálnunk a Manku-szigetről holnap reggel, magas prioritás. Milyen messze vagyunk a szigettől? 370 km, uram. Ha azonnal irányt váltunk és tartjuk a sebességet, reggel 7-re odaérhetünk. Tudják, hogy nem mentőhajó vagyunk? Mr. Davis, irány a Manku-sziget. Igen, uram. Van bármilyen fegyverünk? Csak néhány pisztoly. 6.45-ös darabonként 2 tál. Harca számít, uram? Fogalmam sincs, mire számíthatunk, ezért mindenre fel kell készülnünk. Kormányos! Baloldali lapát 30 fokra, sebesség 20 csomó, irány 190. Hello. Szia! Szóval mi ez a sietség? Tájfun közeledik? Az őrnagy nem közölte. Csak annyit mondott, hogy pakoljunk össze, és legyünk kész reggelre. Legyünk kész. Igen, tengeralattjárót küldenek értünk. Tengeralattjárót? Ezt. És a mi kis barátaink? Azt mondta, hogy csak 4 kígyót vihetünk, 2 hímet és 2 nőstényt. És ezekkel mi lesz? El kell pusztítanunk őket. Magunkkal nem vihetjük, szabadon engedni pedig veszélyes. Rettentő gyorsan nőnek, és nem tudunk eleget a mutációról. És az anya, az még szabadon van? Nem tudom. Talán már nincs is életben. Az jár a fejemben, hogy a gyors növekedés a felgyorsult anyagcsere eredménye. Így gyorsan haj meg fiatalon. Nem is tudom. Egy ideje nem láttuk, csak reménykedek. Andrea, figyelj! Ezek különleges kígyók. Egy vagyont érnének. Mégsem utálod őket? Dehogy nem, csak úgy látom, nagy pénzt kereshetnénk velük. A fekete piacon rengeteget fizetnének értük. Hazavihetnénk néhány példányt. Igen, de parancsot kaptunk. 4 kígyó, se több, se kevesebb. Össze kell pakolnunk úgy, hogy hosszú lesz az éjszaka. Gázosítsd el a gyémánt hátúakat. Én addig összeszedem a kutatási anyagaimat. Megbirkózol velük? Gázosítsak? 1000 örömmel. Oké. Mit szóltok egy hosszú tengeri utazáshoz? Első tiszt. Legyenek óvatosak. Azok leszünk, uram. Semmiség. Oké. Csak nyugodtan. Rendben lesz. Menj szépen a haverjaidhoz. Ez az. Oké. Ez az. Kígyót nem hagyunk hátra. Remek. Aludjatok mélyen, ha kérhetem. Kész vagy, Jake, indulhatunk? Hadd szóljon a rock'n'roll. Remek, a kígyókat elintézted. 4 kivételével mind, ahogy a doktor rendelte. A 2 nagynak vége? Igenis, hölgyem. Remek, szép munka. Ellenőrizd, hogy minden meglegyen. Oké, nem gond. Nagyszerű. És ne feledd, nem tudhatják, hogy miket viszünk, titkos. Értem. Remek. Nézzék! Szerinted mi folyik itt? Nem tudom. De ők tudják. Elég komolynak néznek ki, nem? Uraim,
Üdvözlet a Meseszigeten! Ön biztos Dr. Svensson? Igazából én az asszisztense vagyok, Jake Goldin. Ő Dr. Svensson. Andrea. Dr. Andrea Svensson. Budró parancsnok a Santa Miráról. Az embereim segíthetnek a felszerelésükkel. Köszönjük. Jake, kalauzolnád őket? Oké. Vidd ezt is. Már is. A többi itt van hátul, mutatom. Szóval mi folyik itt? Én csak annyit tudok, hölgyem, hogy parancsot kaptunk az evakuálásukra, úgyhogy lássunk neki. Erre. Édes Istenem. Smithy, add válasz admirálist, azonnal. Sürgős. Kapitány? Belefutottunk az elmúlt 10 év legnagyobb kínai hadműveletébe. Csak 3 nap múlva kellene kezdődnie. Washington a hírszerzést okolja. Nem meglepő, mi? Mit kezdünk 2 kínai hadosztállyal? Elrejtőzünk, Mr. Davis. Egyedül vagyunk itt, uram. Védelem nélkül rosszul végződhet. Nagyon óvatosnak kell lennünk. Szerencsénk van. Ennek a teknőnek a motorjai csendesek. Uraim, koncentrálniuk kell. A legjobbat kell kihozni a kicsikéből, úgyhogy figyeljenek oda. Azon leszek, uram. Minden rendben? Semmi gond, uram, itt vannak. Most értesített a parancsnokság, hogy egy kínai hadműveletbe csöppentünk. Szálljanak be és azonnal lemerül. Értem, uram, berakodom. Engedélyt kérek a beszállásra, kapitány! Dr. Svensson? Hello. Valójában nem én vagyok. Nem hasonlítunk. Hello. Dr. Andrea Svensson. James O'Neill parancsnok. Üdvözlöm a fedélzeten, doktor. Sajnálom, de nem számítottunk. Egy nőre. Nem sűrűn fordulnak meg errefelé. Megértem. Másodtiszt, rakodjanak be és merüljünk. Igen, uram. Erre kérem. Köszönjük. Köszönjük. Rossz érzésem van, kapitány. Lassan, haver, Jól lassan. van, tudom. Oké. Hé, finoman. Jól van. Szerinted összetört valami? Megnézhetnénk, de titkos anyag. Csak belekukkantunk. Gyerünk. Inkább hagyd. Tegyük oda. Jöhet! A francba, de nehéz. Ez a kabinja, hölgyem. Köszönöm. Uram, ön a matrózokkal fog aludni. Hol tárolják a csomagjainkat? A torpedószobában biztonságban lesznek. Hozza a holmiát, Mr. Goldie. Oké. Hé. Szerinted van szoba szerviz? Oh, Jake. Hűha! Mint a nyári táborban, mi? Szerencsére volt egy üres spritzsünk. Ha kérdése van, keressen meg. Igen, lenne egy. Éhen halok, hol haraphatnék valamit? A legénységi menzán. Rendezkedjen be.
Rendezkedjen be. Remek. Ez remek. Nagyszerű. Kapitány! Észleltem valamit. 3,5 kilométerre balra is közeledik. Irány 150, azonosító Sierra 10. Mi ez? Nem tudom pontosan. Azt hiszem egy rakétahordozó. Egy új kínai hajó, talán JQ osztályú. És fogadom, alig várják, hogy használhassák a rakétáikat. Nem vehettek észre abból a távolságból, de ne is adjunk rá esélyt. Első tiszt, vigyen le 60 méterre 20 fokos szögben. Igenis, kapitány, 60 méter, 20 fokos szög. Csak nyugi. Kapitány? Egy kínai rakétahordozó van tőlünk 3 kilométerre balra, és közeledik. Észrevettek? Még nem. Lemegyünk 60 méterre. Híd itt a gyengélkedő. Gyengélkedő, itt a híd. Kapitány, itt Corman Kelso. Ide kellene jönnie, uram. Mi történt? Kapitány. Van egy betegünk. Elég rossz állapotban, uram. Már is indulok. Másodtiszt, merüljön 60 méterig, irány 210 csomóval. A híd a másodtiszté. A híd a másodtiszté. Kapitány? Stabilizáltam, de a pulzusa és a légzése gyenge. Valami megtámadta az idegrendszerét. Vírus? Nem tudom. A vérzéses láz jeleit mutatja, de megfelelő eszközök nélkül nem tudok pontos diagnózist mondani. Ő is magukkal volt a szigeten? Igen, kapitány. Mutatta bármi jelét a rosszul létnek? Nem, uram. Úgy tudom, mindenki jól van. És maga jól érzi magát? Igen, jól vagyok. Nem lehet malária? Ismétlem, uram. Csak találgathatok. Tesztek kellenek. A hajó csak aspirin kötszer és hashajtó van. Szükség van karanténra? Nem tudom. Nekem tudnom kell, ha járvány tör ki, a legközelebbi kikötő 1000 kilométerre van, ez elég nagy gondnak tűnik. Kapitány, egy vírus lappangási ideje 24 óra, tehát a partra szállás előtt elkaphatta, vagy egy ismeretlen rovar csíphette meg, aminek a mérge gyorsan hat. Jelen helyzetben mindenkit megvizsgálnék, aki járt a parton. Ha vannak tünetek, kell a karantén. Megnézem, hogy van a másik matróz. Helyes. Értesítsen az állapotáról. Igen, uram. Tessék, Kezi. Milyen a séf ajánlata? Jó. Szóval csak ketten voltak a szigeten? Hát, volt néhány helybéli a faluban, de igen. Ez tuti. Hogy kapta ezt a melót? Valójában besoroztak, hogy kutassak. Mit kutat? A nő anatómiáját? Vicces. Ez titkos. És maga hogy kapta a melót? Kellett a pénz az egyetemre? Hé, Rhodes, jól érzi magát? Persze, uram, miért? Kovacsek? Rendben. Mr. Goldin? Soha jobban. És maga? Jól, mi történt? Az egyik matróz, aki a szigeten járt, rosszul lett. Értesítsenek, ha változás van. Igen, uram. Láttunk egy véres csapdát ott a szigeten.
Mit akartak elkapni? Ez titkos. Seggfej. Igen, kapitány. Jól érzi magát, doktornő? Igen, jól vagyok. Miért kérdezi? Az egyik emberem, aki a parton járt, elkapott valamit. Kérem, hogy Mr. Goldinnal maradjanak a kabinban egy ideig. Rendben. Megvizsgáljam a beteget? Nem. Minél kevesebben érintkeznek vele, annál jobb. Letusolhatnék valahol? Van zuhany a fedélzeten, ugye? Kicsi, de elegendő, igen. Az jó. Mármint, hogy van meleg víz. A szigeten sajnos nem volt. Egészen biztos, hogy jól van. Jól vagyok, kapitány. De maga nagyon elpirult. Kapitány a hídra! Kapitány a hídra! Itt a kapitány. Már is ott vagyok. Kapitány, társaságunk van. A Sierra 10-es? Nem, uram, azok elmentek. 4 újabb hajót észlelek. Azonosító Sierra 11-től 14-ig, mind 1,5 kilométerre jobbra. Irány 095. Mint az előbb. Igen, uram, rakétahordozók. Kapitány, így éppen Okinawa és közénk állnak. Nemzetközi vizeken vagyunk. A tengerészeti egyezmény kimondja, Nem hogy... akarom feszíteni a húrt, Mr. Davis. Valószínűleg éles lőgyakorlatot tartanak. Kitérő utat keresünk? Igen. Visszafordulunk a kínai partmenti vizekre. Mélyen maradunk és megbújunk. Ha ideérünk, irány Okinawa. Olyan távol maradunk, amennyire csak lehet. Kapitány, az új irány egyenesen a kínai katonai zónába vezet. Hogy segít ez a helyzetünk? Nemzetközi törvény nem ismeri el legitimnek a zónát, Mr. Davis. Nincs más lehetőség. A szabályzat szerint a Ne helyes... oktasson ki a szabályzatról. A rendelkezések rugalmasak valódi vészhelyzetben. Ez az én döntésem. Igen, uram. Lozano, azonnal szóljon, ha elkezdik használni a szonárjukat. Igen, uram. Ha kész, induljunk. Igen, kapitány. Elnézést, hölgyem, elnézést. Itt nem kopognak? Nem, hölgyem. Csak férfiak szoktak lenni a fedélzeten, mi nem kopogunk. Ez olyan tenger alatt járó dolog. Igen, hölgyem. Igen, értem. Csak folytassa. Köszönöm. Egy nő a fedélzeten. Ez nem természetes. A kapitány a gyengélkedőbe. Itt a kapitány, már is indulok. Gyerünk. Mi a fenével van dolgunk? Még mindig nem tudom, uram. Jobban teszi, ha választ talál, mielőtt még több embert veszítünk. Ugyanazok a tünetei? Igen, de ő nem járt a parton. Ezt nézzék. Szúrt sebeg, mint egy harapás. A másikon is ugyanilyeneket találtam. Tehát harapás, de mi harapta meg őket idelent? Nem tudom, ez a kérdés. Talán magunkkal hoztunk valamit. Mégis mit? Valami pókot?
Bármi lehetett a dzsungelben. Megbújhatott valami a felszereléseik között. Rendben, ellenőrizzék és jelentést kérek. Értettem, uram. Válaszok kellenek. Én is azon vagyok, uram. Ez nem lehet igaz. Te jó Isten! A francba! Fene, legyen meg! Oké. Várjon csak, Mr. Goldin. Hová megy? Csak lefuttatok ezen néhány tesztet. Mi van benne? Számítógép. Ez titkos. Ügyetlen vagyok. Nem akarom elejteni, nagyon érzékeny berendezés. És nehéz is. Igen, nagyon nehéz. Úgy véljük, valami a fedélzetre került. Micsoda? Ezt szeretnénk kideríteni. 2 emberünket valami megharapta, és az egyikük meghalt. Istenem, ez rettenetes. Hú, szóljon, hogyha segíthetnék valamiben. Tudassa velünk, ha lát valamit. Rendben? Számíthat rám. Folytassa. Hé! Mi van a ládában? Ez titkos felszerelés. Maguk miatt betegedtek meg? Mi? De hát én orvos vagyok, tudnám. Orvos, mi? Utána kérdeztem, és maga csak egy asszisztens. Miért kellene hinnem magának? Nem kell. Nem az én gondom. Hát ez remek. Nyitva van. Szia. Szia. Mi történt, Jake? Oké, nézd, mondanom kell valamit. Kiszabadultak. Ezt hogy érted? Úgy értem, hogy a tartály nyitva és üres. Kiszabadultak. Te jó Isten! Egy matróz meghalt, Andrea. Hogy szabadultak ki, Jake? Nem tudom. Valaki kinyithatta, mert én tuti, hogy lezártam, mielőtt elhagytuk a szigetet. Esküszöm. Oké. Szólnunk kell a kapitánynak. Andrea, mondd, hogy nem akarsz más hülyesége miatt bajba kerülni. Ez nem a mi hibánk. Valaki meghalt a kígyók miatt, Jake. Mindenki veszélyben van, mert bárhol lehetnek. A legfontosabb dolgunk az, hogy megkeressünk 4 kígyót egy tengeralattjáron, ahol 1000 rejtekhely lehet. Ez oké, de több gondunk is van. Több, mint 4 gond. Mit műveltél? Mondd, hogy nem. Ugyan, Andrea. Csak egy kicsit több kígyót hoztam magammal, nem nagy ügy. Oké, nagy ügy. De nem az én hibám, valami hülye kinyitotta a tartályt, igaz? Mennyi kígyót hoztál magaddal a hajóra? Mindet. Hogy mindet? Tehát 20 kígyó van a fedélzeten? Igen. A nagyokat is? Igen. Várj, Andrea. A nagyok miatt ne aggódj, teljes biztonságban vannak. Tiszta hülye vagy. Várj, Andrea! Ó, Jézusom. 54 méter.
Balkormány 20 fok, irány 250, 10 csomó. Balkormány 20 fok, irány 250, 10 csomó. Mit talált Mr. Davis? Valami ezt hagyta a torpedószobában. Lássuk, hogy Dr. Svensson tudja azonosítani. Sierra 12 és 13, 30 méterre a jobb oldalon. Csobbanást hallottam. Ismétlem, csobbanás a vízben, mélységi bombák! Mélységi bombák. Balkormány 45 fok, irány 250, maximális sebesség. Maximális sebesség. Itt a kapitány! Mélységi bomba a vízben! Robbanásra felkészülni! Robbanásra felkészülni! Istenem! Mindenki jól van? Első tiszt, tűnjünk innen! Kapitány! Csökken a tolóerő. Kárjelentést kérek. Híd itt a gépház. Nincs kakaó a turbinákban. A tartalékgenerátor sem működik. Mélység 60 méter, sebesség 5 csomó és lassul. 5 perc múlva halottak leszünk. Gépház, itt a híd, kell a generátor. Dolgozom rajta, kapitány. A fenébe. Hölgyem, ide nem Beszélnem léphet kell be. önnel. Miről van szó, doktornő? Kígyók szabadultak el a hajón. Kígyók? Kígyókat hozott a fedélzetre? A titkos kutatás részei. Nem érdekel, utálom a kígyókat. Miért nem szólt nekem erről? Parancsot teljesítek. Nem érdekelnek a parancsai. Van egy halott matrózom, egy másik már alig él, és egy kínai hajó el akar minket süllyeszteni. A kígyók zárt tartályban voltak, az egyik embere kinyithatta. Tisztában van azzal, hogy veszélybe sodort mindenkit, doktornő? Csak akkor támadnak, ha provokálják őket. Mennyi? Összesen 20. 2 adag ellenmérgünk van. De nem biztos, hogy használnak. Vigyék az ellenmérget Kormáhez. Gyerünk, én is megyek. Figyelem, itt a kapitány. Az egész hajónak 20 mérges kígyó szabadult el a fedélzeten. Ismétlem, 20 mérges kígyó a fedélzeten. A marásuk halálos, ne közelítsék meg őket. Minden incidenst jelentsenek a hídnak. Lozano, merre járnak? A Sierra 12 és 13 még mindig 30 méterre jobbra. Jelentse Pearl Harbornak a helyzetünket. Bár tudnám, uram, de pillanatnyilag nem működik a rádió. Megsérülhetett a támadásban. Nézzen utána. Rajta vagyok, uram. Hé, idelent fogunk megdögleni, igaz? Nem akarom az óceán fenekén végezni. Nem ilyen koporsót akarok. Ó, fogd be, Jake! Mit akarsz az ellenméreggel? A gyengélkedőbe viszem. Roger százados, jelentkeztek már? Az evakuálás óta nem, uram. Ez az utolsó ismert helyzetük. És ezek a kínai hadihajók? Igen, uram. Folyik a hadművelet. Éppen a fejük felett. A vesztükbe küldtem őket. Úgy tűnik, uram. Aj, te jó Isten. Próbálom felvenni velük a kapcsolatot. Folytassa, Rogers, és értesítsen, amint válaszolnak. Gépház, itt a kapitány. Mi van a generátorral? Dolgozom rajta, kapitány. Mindent megteszek. Másodtiszt, mi a helyzetünk? Sierra 12 és 13 10 méterre köröz tőlünk, kapitány. Újabb támadásra számíthatunk. Amint van tolóerő, tűnjünk Értettem, innen. uram.
Kapitány, a méreg egy neurotoxint tartalmaz, ami a testizomszövetét támadja. A kígyóméreg tüneteit mutatták, de nem jöttem rá időben. Itt az ellenméreg, kapitány. Már késő. Legalábbis neki, de mást még megmenthetünk vele. Ugye tudja, hogy a hatása nem garantált. Felléphet anafilaktikus reakció. Egy kicsit érthetőbben. Allergiás reakció az ellenméregre. Vagyis az ellenméreg épp oly veszélyes, mint a kígyómarás. Így van. De nincs más választásunk, igaz, Dr. Svensson? Első tiszt. A másodtiszttel 10 perc múlva legyenek a torpedózónában. Igen, uram. Maga velem jön. Tájékoztasson arról, hogy mivel állunk szemben. Igen, uram. Uraim, 20 mérges kígyó van a fedélzeten. Az összes kígyó mérge halálos. A legtöbb mangrovevipera. Ez remek, doktor, mégis hogy kezeljünk kígyómarást. Akit megmartak, próbáljon nyugodt maradni, és ne mozogjon. A harapás helyét tartsa szívmagasság alatt, hogy lassítsa a vérkeringést. Kimoshatják, de ne jegeljék. Ne szorítsák el, és semmiképp ne vágják fel a sebet. Ne hagyja ki az ellenmérget. Abban nem bízhatunk, és csak 2 fiolám van, ami csak 2-3 harapásra elég. Milyen gyorsan hat a méreg? Az a méreg fajtájától függ. Általában 5 perc után a szervezet lebénul. Ezután rohamok jelentkeznek. A tüdő folyadékkal telik meg, és beáll a halál. Szórakoztatóan hangzik. Tehát? Ön szerint mihez kezdjünk velük? Hagyják őket békén. A kígyók csak akkor támadnak, ha provokálják őket. Most valószínűleg épp valami meleg helyet keresnek. Természetesen vonzódnak a meleg helyekhez. Előzzük meg őket. Nem akarom, hogy a kígyók megint meglepetést okozzanak. Minden zugot átvizsgálunk. Tájékoztassák a legénységet, és legyenek nagyon óvatosak. Lelépni. Hogy tudnék segíteni, kapitány? Maga a szakértő, Budróval tájékoztassanak mindenkit. Fogják el őket, ha tudják. Ha nem, öljék meg mind. Igen, uram. Hölgyem, kövessen. Részvétem az emberei miatt. Nem akartam, hogy ez történjen. Nem lett volna szabad kígyót hozni a hajomra. A tudtom nélkül nem. És nem érdekelnek a parancsaim. Kapitány a hídra! Kapitány a hídra! Van tolóerő! Itt a kapitány. Előre 10 csomóval, irány 250. Már is indulok. Kínai Han osztályú atomtengeralattjáró. Mi történt, Lozano? Uram, Sierra 12 és 13 1800 méterre van és távolodnak. A rossz hír, hogy ismeretlen jelet fogtam be, azonosító Sierra 15. 2700 méterre van a holterünkben, és az iránya 250. És mi az? Egy tengeralattjáró, uram. Az osztályáról csak találgathatok, mert sajnos nincs akusztikai letapogatónk. Mire tippelne? Szinte biztos, hogy kínai, Han osztályú. A passzív szonárjuk biztos befogott valamit, azért vadásznak erre. Han osztály? Nincs esélyünk, uram. Dehogy nincs, Mr. Davis. A kapitánytól függ, nem a hajótól. Maradjon rajta, Lozano. Ha változtat az irányon vagy a sebességen, szóljon. Igen, uram. Mi a helyzet a kommunikációnkkal? Megjavítottam a kábeleket, de a szoftverrel is baj van. Dolgozom rajta, uram. Ne váltsunk búvómenetre? Remek ötlet, Mr. Davis. Ha van aktív szonárjuk, akkor gyerekjáték megtalálni minket, és azt nem szeretnénk. Figyelem, itt a kapitány. Hajót felkészíteni búvómenetre, ismétlen búvómenetre felkészülni. További értesítésig így haladunk, vége. Egyetlen esélyünk, ha beleolvadunk a tengeri forgalom zajába.
Ez már macska-egérjáték, Mr. Davis. És mi vagyunk az egér. Lezárjuk a szellőzőket a hajón. Perceken belül hideg lesz. Miért van erre szükség? A búvómenet miatt. Ellenséges területen nem lehetnek fölösleges zajok. És ezek a szellőzők pokoli zajt csapnak. Viszont a hideg lelassítja a kígyókat, és nehezebb lesz megtalálni őket. Nincs más választásunk. Reméljük, hogy békén maradnak, amíg elérjük Okinawát. Akkor majd beküldünk egy mongúzt. Hé! Mit csinál itt? Én csak aspirint keresek, mert hasogat a fejem. Legközelebb kérje. Ide csak az engedélyemmel léphet be. Igen, persze, bocsánat. Csak ez a fejfájás. Adok aspirint. Köszi. Mi történt a két beteggel? Hullazsákban végezték. Megbocsát? Hogyne, persze. Kösz. Kösz. Mi a franc ez? A kínai katonai zóna közelében vagyunk. Mi a jó hír? A jó hír, hogy van egy cirkáló és 2 fregat 3 kilométerre a bal oldalon, de távolodnak. És a rossz? A tengeralattjáró még itt tólálkodik. 2000 méterre balra. Az iránya 190. Ránk vadászik. Ha a part mellett maradunk és behúzódunk ebbe a kanyonba, akkor se találnak ránk, ha bekapcsolják az aktív szonárjukat. Miért üldöznek minket? Mert mi vagyunk a fenyegetés, Mr. Davis. Nem tudják, kik vagyunk, mit keresünk itt, ezért ránk lőhetnek. A hadseregnek el kell fogadnia a bocsánatkérésüket, mivel nem kellene itt lennünk. Mi történt? Jól vagy? Látom. A kígyók. Mit csináltál a ládával? Mi van vele? Készögtek. Róc matróz, Mr. Goldin! Nézze, a fickónak segítség kell. Én nem tudom, hogy... Segítsen elvinni a gyengélkedőt. Oké, gyerünk. Kelso, Róczt megmarták. Jól van, tegyék erre a pricsra. Rendben, tartja. Meg a helyük. Ez az. Mi a baj? Az ellenméreg itt volt, és most nincs, tehát valaki ellopta. A francba. Itt Kelso, küldje ide a kapitányt azonnal. Újabb támadás történt. Ó, Istenem!
Az emberem a gyengélkedőn találta Jake-et aspirin után kutatva, és most nincs meg az ellenméreg, valaki pedig meghal emiatt. És ő vitte el? Más nem lehetett. Hol van? Nem tudom, de megkeresem. Találjuk meg az ellenmérget, mielőtt a matrózom meghal. Te jó Isten! Hello, Jake! Hova mész? Átnézem a torpedószobát. Akkor rossz irányba megy. Ó, kösz, biztos megfordultam. Ha nálad van, add ide azonnal. Nem tudom, miről beszélsz. Az ellenmérget. Egy ember élete a tét. Nincs nálam az ellenméreg. A gyengélkedőn volt, és maga most jártott. Hol? Majd én kiderítem, kapitány. Az öné, Mr. Nézze, Davis. én... Hé! Mondtam, hogy nem én voltam. Ha nem mond igazat, begyűröm egy torpedócsőbe. Melléjük állsz, Andrea. Erről van szó? Mindent rám kezd? Jó lenne, ha felfognád, hogy mind bajban vagyunk. Kapitány a hídra! Kapitány a hídra! Figyelem magát. Andrea, figyelj ide. Ezt nem kenheted rám, érted? Parancsot teljesítettünk. Nem az én hibám, hogy kinyitották a tartályt. A kígyók biztonságban lettek volna az út végéig. Hihetetlen vagy, Jake! Eredj a torpedószobába, és segíts megtalálni a kígyókat! Andrea! Eredj, Jake! Gond van az árammal? Igen, kapitány. A tartalékgenerátorral van baj. A mélység? 70 méter, uram. Indulhatunk, Mr. Davis. Indulunk, kapitány. Mi a helyzet odakint, Lozano? Csak néhány jel, uram. A katonai zóna hajózási útvonala alatt járunk. Nem tudnak kiszúrni minket az akusztikai zajban. Lerázhatjuk magunkról a tenger alatt járót. Kezdek fázni. Hány fok van? 10 fok és csökken. Kapitány, helyreállt a kommunikáció. Küldjek üzenetet? Igen, küldjön. Remek. Kapitány, az akkumulátorok csak 12 óráig bírják. A feltöltéshez fel kellene emelkednünk, de ezt most nem lehet. Kapcsoljanak le mindent, amire nincs szükség. Külső fényeket, mindent. Ha a tartalékgenerátor nem bírja, csökkentsék a sebességet 10 csomóra. Igen, uram, 10 csomó. Uram, dr. Swanson azt mondta, hogy a kígyók a meleg helyeket keresik. Felfűthetnénk a torpedószobát. Az oda vonzaná a kígyókat, és elzárhatnánk őket. Egy ventilátor talán nem csak túl nagy zajt. Mit gondol, első tiszt? Remek ötlet. Intézkedem. Megvagytok. Uram, hallok valamit, mintha valaki ütné a csöveket. Hogy? Ismét hallom. Tűnés! Megint egy. Meg kell állítanunk. Meg tudja mondani, honnan jön? Talán a torpedószobából. Sierra 15 bekapcsolta az aktív szonárt. Megtalált. Hallja még a hangot? Igen, uram, hallom. A fenébe. Uram, a zaj megszűnt. Sierra 15 irányt váltott. Irány 205 3200 méter. Elmegy. Nem, tüzeléshez készül. Ránk fog lőni!
Torpedó a vízben! Irány 190, 3200 méter és gyorsan közelít! Jobb kormány, 25 fok most! Kormány, 25 fok jobbra! Ütközési vészjelzést! Torpedó 2000 méterre is közelít! 80 másodperc! Torpedó 1000 méterre is közelít! 45 másodperc! Élesítve van a torpedó? Még nem, uram! Várjon! A torpedó irányt változtat 170-ra! Uram, ha azonnal felemelkedünk, elkerülhetjük. A hajózási útvonal közepén bukkanánk. Nem tudunk visszalőni, uram. Nem akar elsüllyeszteni, senki nem lő ilyen rosszul. Biztos benne, uram? Tudják, hogy mi vagyunk. Azt akarja, tudjuk, hogy el tudna süllyeszteni. Nézze a torpedó irányát. 20 fokot fordult 40 másodperc alatt, és 100 méterre tőlünk fog becsapódni. Nem süllyedünk el. 900 méter és közeledik. Torpedó éles 30 másodperc. Itt a kapitány, becsapódásra felkészülni 20 másodperc! Remélem, hogy egyben maradunk, uraim. Ámen. Gyerünk! Édes Istenem! Az Istenit! Itt a kapitány. Kárjelentést kérek. Híd itt a szivattyúház. Néhány cső megrepett, uram. Rajta vagyunk. Híd a gyengélkedő rendben. Úgy látszik, szerencsénk van, Mr. Davis. Remélem, kapitány. Uram, az emberek panaszkodnak a hideg miatt. A kijelzőket is tönkre teszi. Első tiszt, visszaadná a fűtést a hídra? Kapitány, rajta vagyok! Budró vége! Lozano, hol a tenger alatt járó? Sierra 15 iránya továbbra is 205. 3200 méterre balra tőlünk. Gondolja, hogy újra tüzel? Nem hiszem, már bemutatkozott. Nyitva hagyta a jobboldali torpedócsövét, de nem tudja, hogy nincs torpedónk. Vegyünk fel tüzelőállást, Mr. Lozano, kapcsolja be az aktív szonárt. Igen, uram, aktív szonár bekapcsolva. Jól van, izzasszuk meg egy kicsit. Hadd higgye, hogy rá akarunk lőni. Talán szerencsénk lesz, és elijesztjük. Sierra 15 irányt vált 285-re. 3300 méter balra, ez bejött, uram? Egyre távolodik tőlünk, uram. Ha kilőttünk volna egy torpedót, elvesztette volna a hajóját. Alapvető hiba. Köszönjük, uram. Ne nekem köszönje. Először néztem szembe éles torpedóval 20 év alatt. Életben maradtunk, uraim, ez alkalommal. Irány Okinawa, Mr. Davis. Igen, uram. Kapitány, örülnék, ha viselné ezt. Nem lövünk, Budró, amíg nem szükséges. Nem akarom, hogy valaki megsérüljen. Értettem, uram. Minden rendben van? Ellenőrzöm a torpedószobát, hogy bevált-e az ötlet. Magával tartok. Rendben. Vissza, hölgyem! Parancsnok, ott az ellenméreg. Az a kapsi patkány. Ó, Jake. Ne, várjon, hölgyem, várjon. Kapitány, itt Budró. Megvan az ellenméreg. Végig Jake-nél volt. Ő meghalt.
El kell juttatnia a gyengélkedőbe. Az ellenméreg egy rakás kígyó között van a padlón, mégis hogyan? Szerezze meg az ellenmérget és zárja le a helyiséget. Értettem, kapitány. Budró vége. Maradjon. Nem parancsnok. Én csinálom. Mindenkinél jobban ismerem a kígyókat. Nem engedhetem oda, hölgyem. Bízzon bennem, kérem. Rendben. Sok szerencsét. Rendben. Megvan. Sikerült. Gyerünk. Lozano, küldjön üzenetet Okinavára, és tudassa velük, hogy várhatóan holnap reggel 8-kor érkezünk. Igenis, uram. Kapitány, a hőmérséklet újra normális a hídon. A ventilátor visszakapcsolásával várjunk, amíg messzebb érünk a parttól. Biztonságosabb. Uram, jeleket észlelek 1800 méterről jobbról. Katonai vagy civil? Minden bizonnyal katonai egység. Fregat vagy ellátóhajó. Az osztálya nem megállapítható. A mélységünk. 60 méter, uram. A háttérzajban nyerhetünk némi időt, ha mélyebbre merülünk. Menjünk le 80 méterre 5 fokos szögben. 80 méter 5 fokos szögben. Kígyók! Itt vannak a kígyók! Úristen! Itt van egy kígyó! Merülést végrehajtani! Jó ég! Mr. Davis, gyerünk! Vigyázz! Menjünk innen! Kapitány, itt egy kígyó! Itt a kapitány! Vészhelyzet, kígyók lepték el a hidat! Azonnali segítséget kérünk! Parancsnok! Kapitány! Megmarták! Azt mondtam, merülést végrehajtani! Nyugalom, hölgyem! Menjen onnan hátra! Tudok bánni a kígyókkal. Vigye az ellenérget a hídra. Valaki meghalhat. Fogja a fegyvert. Nincs kibiztosítva. Tudok bánni vele. Menjen! Jól van. Vissza a helyére. Igen, uram. Kapitány, jól van? Igen, a navigátort megmarták. Nálam van az ellenmér. Hol a doktor? Vissza kell mennünk érte, a gépházban ragadt. Kígyók mindenütt. Érte megyek. A másodtiszté a híd. Híd a másodtiszté. Őt vigyék a gyengélkedőbe, adják el szónak az ellenmér. Ha vége a merülésnek, keressék meg a kígyókat. Nem akarok több meglepetést. Ha látnak egyet, öljék meg. Hogy van, Doki? Nem is tudom, voltam már jobban. Mit akar, mit tegyek? Nem is tudom. Úgy látszik, a kígyók szeretnek. Kihozom onnan. Valahogy. Mikor érünk Okinavába? Reggel. Ne tegyen hirtelen mozdulatot.
Nem terveztem. Óvatosan. Ez az. Elnézést. Nem mozduljon. Legyen óvatos. Jöjjön. Megmaradt a lábam! Első tiszt, azonnal vigye a gyengélkedőbe. Jöjjön. Rendben, uraim, jelentést kérek. Kapitány! Uram! Utálom. A kígyókat. Úgy látom, nem volt mindenki szerencsés. Talán időben adtuk be. Nem sokára megtudjuk. Ha nem kapok allergiás rohamot, akkor nagy baj nem lehet. Okinawán azonnal bevisszük a katonai kórházba. Kapitány, parancsnok. Köszönöm, hogy megmentették az életemet. Én nem akartam. Pihenjen. Néhány óra múlva kikötünk. Mi a helyzet? Üzenetet kaptunk a Pearl Harbori parancsnokságtól. Draker nagy utasított, hogy mentsünk meg annyi kígyót, amennyit lehet. Az üzenetet nem kaptuk meg. Öné a híd, Mr. Davis. Vigyen a kikötőt. Köszönöm, uram. Irány a kikötő.
Értesítse a NATO-t a következő izlandi találkozóról. Hivatott, admirális. Rendben. Drékör nagy, rosszul viselem a hazugságot. Hogyan? Elhallgatta, hogy a tudósai egy rakomány kígyót visznek magukkal a tenger alatt járóra. Minden tiszteletem, uram, de mondtam, hogy a kutatási anyagokat biztonságba kell helyezni, beleértve a kígyókat is. És az embereink élete? A kígyói többet érnek? Admirális, a kutatásaink a jövőben katonák ezreinek életét mentheti meg. A válasz igen. Azt hiszem megéri. Beszéltem Tadeo tábornokkal. Szeretné személyesen elmondani önnek a véleményét. Leléphet. Hello, Doki. Előbb engedik ki, vagy próbaútra viszi a széket? Nem, csak az ágyneműt cserélik. Jó látni magukat. Köszönöm, gyönyörűek. Budró ötlete volt. Mit mondanak az orvosok? Hogy van? Most már sokkal jobban vagyok. Egy kis fizikoterápia, és egy hónap múlva már járhatok is. És maguk kihajóznak? Én nem, engem nyugdíjaztak. Gratulálok. Akkor mihez kezd, kapitány? El kell érnem a gépemet Pearl Harborba. Megölelem a lányomat. Eltöltök néhány hetet a parton. Ez jól hangzik. És maga? Továbbra is a hadseregnek dolgozik majd? Kiléptem. Visszamegyek az egyetemre tanítani és kutatni. Én oda tartozom. Akkor sok sikert. Vigyázzon magára. Köszönöm. Sok sikert magának is, kapitány. Szerencsés utat, parancsnok. Köszönöm, hölgyem. Vigyázzon magára. Úgy lesz. Hé, fiúk! Soha nem felejtem el, amit értem tettek. Bármikor. Köszönöm. Számomra itt a vége. Remélem nem látok többé hajót vagy tenger alatt járót, amíg élek. És magának mik a tervei? Én megyek vissza, és irány Tajvan. Jó napot, uraim! Admirális, maga mit csinál itt? Meglátogatom a legénységet, és ellenőrzöm a hajót. Davis főhadnagy lesz a kapitány. Gratulálok, Davis. Saját hajót kapott. Megtisztelő. Köszönöm, uram. Én leszek az első tiszt. Nagyon szerencsések vagyunk. Örülök. Kapitány, ideje búcsúzni. Ha újra találkozunk, mesélj el az útját. Megegyeztünk, uram. Minden jó, Jim. Nélküled nem ment volna. Első tiszt? Jim, én személyesen akarom megköszönni. A bátorságod és a tapasztalatod életeket mentett, és elkerültünk egy nemzetközi incidenst. Ha tudtam volna, nem engedek kígyókat a fedélzetre. Igen, értem, uram. Kitüntetésre terjesztelek fel, és a legénységet is. Elmondom a családjaiknak. És most hová? 16 órakor indul a gépem. Kapitány? Jó szelet és nyugodt tengert. Köszönöm, uram. James O'Neill kapitány? Én vagyok. A Pearl gépre vár? Igen. Beszállhat, uram. Köszönöm. Igyekezzenek, rakják fel ezeket a gépre.